Pedig azt jól megkérte, kisasszony. Ennyiért akár ölben is felhozhatott volna. Ahogy mondani szokás, szép a tihanyi kilátás, de nehéz a feljárás. A kényelmet is meg kell fizetni, kérem. Remélem nem csalódom. De mondja csak, van itt valaki, aki tudna nekem mesélni erről a helyről? Van valami legendája ennek a félszigetnek? Tihanynak kérem, már hogy ne volna. Több is. Akár napestig mesélhetném. No, de nem veszem el más kenyerét. Nézze csak, méltóságos uram. Azok a gyerekek, ott, a hegyszélen, már magát várják. Náluk szebben senki nem tudja elmondani a tihanyi regényt. Hát egész regélye van egy csöpnyi helynek. Nem is akármilyen? Majd meghallja a nagyságot. No, de lassan beér a következő hajó. Vár a munka, várnak a vendégek. Isten áldja. Kezi csokkolom. Kecskekörmöt tessék! Kecskekörmöt tessék! Ebből vegyen bácsi, az enyémek sokkal nagyobbak, mert nem is igaziak. Bezzeg az enyémek, saját kézzel ástam őket a Ciprián forrásnál. Majd jót beverem a pofádat, még hogy az enyémek nem igaziak. Nézze meg, méltóságos uram, így néz ki az igazi tihanyi kecskeköröm. Elég legyen hé! Hát így akartok ti üzletet csinálni? Először is, mi az, hogy tihanyi kecskeköröm? Ha tetszik venni belőle, szívesen elmondom még a mesét is, nagyságos úr. Nem is tudja végig, mindig belesül és elrontja. Ebből vegyen, én sokkal szebben szavalok, megmondta a tanító úr is. Nekem meg az apát úr mondta, hogy szebben minisztrálok, és nem szoktam belesülni a regébe se. Elég legyen neveletlen kölkei! Van egy ötletem. Mondjátok nekem felváltva azt a regét, és akkor mind a kettőtöktől veszek kecskekörmöt. De az a rege olyan legyen ám. Nem szívesen közösködöm a konkurenciával, de most az egyszer kivételt teszek. Meglátja, méltóságos uram, úgy elmeséljük, hogy szinte életre kell a rege. Végre, hogy megnyugodtatok. Na gyertek! Ott van 3 szék. Ide szépen leülünk, és amíg itt ülünk, elmesélitek nekem azt a regét. Garai János, a tihanyi visszhang. A régi szép időkben egy szép királyleány aranyszőrű kecskéket őrzött Tihany fokán. Sok kincsel ért fel a nyáj, mely a hegyen legel, még többel a leányka, szépsége égi meg. Szemének, éjhajának, arcának párja nincs, csak rózsabimbó ajakán van néma, húsbilincs. Adj szép leány nyájadból egy csésze friss tejet beteg fiam számára, s megoldom nyelvedet. Szólt Balaton tündére, az ősz hullám király, ajkáról térdig érvén a hófehér szakál. Adott tejet fiának a szép királylány, s a szót a víz királya megoldotta ajakán. Köszönöm, szép király leány. Hát mégsem lakik szívedben a rossz. Ne félj, mit ígértem, megkapod. Megoldom nyelvedet. De vigyázz, mi te csupor tejért cserébe kapsz, nagy kincs. Ajkat szavával csinyán kell bánnod, mert veszélyes fegyver válhat abból. Ha fukar vagy vele, vagy bánton szól nyelved, még bele is halhat, kit sértesz vele. Ajkat szóljon csak jót, csak szépet, daloljon vidáman Istennek, embernek. Hangom messzire száll, szépen hordja a szél, csak hogy vége sok néma évnek az éjszaka véget ér. Szellő szávelem én, hogy úszom hűs vízi tóban, minden élet
de szép ez az élet, mert most bennem a szó szabadon mondható, és repül vele. Egy álomból ébredés, a szív folytájra menni kész, a csend most már túl kevés, szép dallamok szárnyán néz, messze száll ég. Egy álomból ébredés, a szív folytájra menni kész, a csend most már túl kevés, szép dallamok szárnyán néz, messze száll ég. Köszönöm, atyám. Ez nagyon jól esett. Olyan édes ez a tej. Érzem, már sokkal jobban vagyok tőle. De érdekes. Ha lenyelem, már is keserűnek érzem. Miért van ez jó, atyám? A tej az aranyszőrű nyájtól való, fiam. Talán azért más az íze. Mi ez, atyám? Idalul így szépen a félszigeten, hogy ágyomból ki kell kelnem hallatán. Az aranyszőrű nyáj pásztora az, fiam. A szépséges királyleány. De hiszen ő néma, bilincs volt ajatán. Álom ez, mit látok? Csak a láz teszi ezt velem? A szépséges lány, mint angyal énekel. Nem, fiam, nem álom, és nem is a láz teszi ezt veled. A csupor tejért, mint tőle kaptam, megoldottam nyelvét. De vigyázz! Nehogy rabul ejtsen hangja! Szívét nem biztos, hogy csak a jó lakja. Csengőblen szép ezüstnél, a méznél édesebb, a szép leány beszéde, meggyógyult a beteg. De büszkeség kapál meg a leánykát, a vad megér, hol van mi szép, mi bájos, most ajkán a beszéd. Ó, de szép a hang, amit szinte ingyen kaptam én. Tejetek, ó értékes, sok szép aranykecském. De ez a hang gyönyörű, ó jó az ének. Nem is herdálom el minden jött-mentnek. Hálából csak nektek szól a dal, aranyszőrű nyáj. Másnak miért daloljak, ha nem muszáj? Mint pénzfukar kincsével bánt nyelvebáival, nem zenge csak magának e csattogányi dal. Isten dicsőségére így meg nem nyitotta azt, szegénynek panaszára nem zenge lágy vigasz. van, fiam? Miért álltál meg? Azt várod, én kapáljam meg az apátság összes szőlőjét? Hát maga nem hallja, édesapám.
Ugyan már mit kéne hallanom? Hát ezt a csodálatos éneket. Olyan szépen szól ez, még a kapa is megállt a kezembe. Nem érdekel engem már holmi fehér népek az éneke. Hely pedig annak idején szegény édesanyád is beszépen tudott tanulni. Isten nyugosztalja. De más az az édesapám, egyszerű cserédlányok tanulásánál. Hát mint ha egyenesen az egekből szólna. Jobban tennéd, fiam, ha inkább a földiekkel törődnél. Aztán inkább az őrzse turbékolását hallgatnád. Nála talán még volna esélyed is. Aztán ugye ott van az a kis földecskéjük is, igaz? Hé, apám! Hát maga másra se tud gondolni a földön kívül. Hát hadd menjek el, hadd nézzem meg, honnan jön a mennyei hang. Ha nem úgy van ám az te, aztán a szőlővel. A munkával mi lesz? Nem bírok én már két ember helyett dolgozni. Meg lesz az is, édesapám. Ha kell, még éjjel is kigyövök, azt befejezem ezt a nyambat szőlőt. Erigy, fiam, erigy, látom, nem bírsz a véreddel. De aztán vigyázz, ha arra kerül a sor, használd az eszedet is. Hát te daloltál itt, szépséges leány. De most miért hallgatsz, miért nem szól az ének? Ha már eljöttem, hadd halljam ajkat szép szavát, mert szívem szakad meg, ha nem hallom dallamát. Mit kérsz tőlem, te gyönyörűség? Hoztam édes szőlőt, íze, mint a méz. Te vagy egy kis bortinál cserébe? Itt van a kulacsomban, ízled meg kérlek. Ez olyan ám, hogy még a kutyám is dalra fakadna tőle. Hogy merészelsz te a kutyádhoz hasonlítani, te ostoba paraszt? Arra nem vagy méltó, hogy a nyelmet kiöltsem rád? Hordd el innen magad, még össze nem piszkítod aranyszőrű nyájamat. Hisz látom, nem bírják szagodat. Megyek is én, te! Rátarti leány! Hát van a mi falunkon nálad sokkal különb madár. Te pedig dalolj csak a kecskéknek, aztán választ maradnak közülük férjet. Azért csak igaza volt, édesapám. Tényleg szép lány ez az őrzse. Hely, de elviszem én a bába hamarosan. Testvérnek és barátnak irigyen zárta be, az esdőszerelemnek nem nyílt meg kőszíven. Ami hamar megnyerte sok ifjúnak szívét, a rózsaláncot gőge, oly rögtön tépte szét. Szép volt ma a fogás, Jancsi. Érdemes volt kimenni a vízre. Tele vannak a kosarak. Szép bizony, ahogy mondott Ferkó. De azért jó volt már a partra emezni. Innen sokkal jobban halljuk ezt a gyönyörű éneket. Nincs szebb ennél semmi a világon. Szép, szép, de nagyon csalóka. Nem a mi fülünknek való ezt a Jancsi. Mintha valami szirén énekét hallanám.
Másképp hallod ezt a Ferkó, mert nős ember vagy. Téged már nem érdekel a fejénél, de nekem bizony még megmozgatja a szívemet. Hát, a fehérnék még csak érdekelne. Bár ha a Mariska megtudná, nem csak a szívemet mozgatná meg, az biztos. De ez a hang nem nekünk szólt a Jancsi. Legjobb, ha a magunkfajta halász gyorsan elfelejti. Nem lehet ezt elfeledni, te Ferkó. Még éjjel is hallom, hogy hív, hogy szólít. Ez a gyönyörű ének. Bizony mondom, ha végeztünk, megyek fel a hegyszélnek. Megnézem a lány, jó lesz a feleségnek. Elég neked csak a partra kimenni, te Jancsi. Nem kell még csak hegyet mászni sem szép leányért. Éppen itt jön egyni. Miről diskurálnak a fiatal urak? Vagy ilyen kevés a munka? Nincsenek itt urak, te Annus. Gondoltam, aki ilyen nagyon ráér beszélgetni dologidőben, az csak úr lehet. Azt a sípős fehér népét neki. De hát ki tudja, Annuska. Tehát még úr is válhat belőlünk. Na, kifogtátok az összes nagy hadsát a kútból? Vagy aranyat emelt ki a hálótok máma? Sajnos egyiket sem, Annuska. Csak hát leánynézőbe indul az a Jancsi. Fel a hegyszélre. Azt hiszi, csak őtet várja egy gyönyörű hangnak gazdája. Meg is nézem, Ferkó, még ha kinevetsz is. Mert se éjjelem, se nappalom már, míg nem beszélek, én még nem látom ezt a lányt. Hát csak menjél, Jancsi. Csak aztán baj ne érjen téged. De vigyázzál magadra, te halászlegény, a szívedre vigyázz. Arra a tiszta szívedre. Én azért visszavárlak téged. Ó, hát szépséget felülmúlja a hangodat is. Ki vagy te szépséges leány? Kérlek, énekelj tovább, hadd halljam mennyei dallamát. A dal nem neked szólt, a legény. Maradtál volna a Balatonnak vizén. Ott is hallod, nem kell, hogy láss, szívemre méltó lesz majd más. Szépséges leány, ne lökj el azonnal. Hallgass meg, kérlek, s vigasztalj daloddal. Csak még egyet, egy rövidet énekelj, hogy lelkemről eltűnjön e sötét métej. Értsd meg, te halász, hozzám nem vagy méltó, és ajkam szava nem pocsékolható. Mert hangom kincs, megmondta, akitől kaptam, ne kérd tőlem, hogy a kincset pazaroljam. Jó, hát elmegyek, te gonosz irigy leány, de te sem vagy méltó, hogy a mátkámmal vár, kinek így kérges szíve a vagyon. Rossz feleség lenne abból nagyon. Ó, te ostoba, balga legény! Hát azt hiszed, feleségnek vágyom én. Jó nekem itt fenn, a szépséges hegyen, hol kacaghatok kedvemre, az együgyű emberem. Vigyázz, lány, mert nem játszhatsz kedvedre. Ha elveted a súlykot, lecsap Isten büntetése. Ég áldjon, rám vár a Balaton, majd megnyugszom a csendes hullámokon. De szavam ne feledd, mert kár lenne szépségedért. Értem, te ne aggódj, halászlegény, mi baj érhet a hegynek tetején? Te lejódelent hozzád való párt, Balatonnak partján találd meg a mátkád. Hát visszajöttél, Jancsikám? Visszabizén hozzád, Danuskám, és ígérem, soha nem hagylak el ezután. Csak egyet vitt sírjába a mélyebb érzet, fiát a tó királynak, ki érte elepet. Az aranyszőrű nyájnak tejéből itt szegény, bűvös varázs szerelmet, mely méreg lett szívén. Mennem kell, atyám. Híved az ének. Képtelen vagyok neki ellenállni. Gyenge vagy még, fiam, várj, még megerősöd. Megvár a leány, hisz itt lakik a dombokon. Nyáját legelteti, nem siet sehová. De nekem sietnem kell, atyám. A lánynak szépsége elkápráztatott. Hangja megbabonázott teljesen. És mióta nyájának tejéből ittam én, a szerelem szinte marja a torkomat. Vigyázz, fiam, a szépség nem minden. Sok rosszat elrejthet. Gőg, kevésség, irigység, legjobb álcája az. De a hangja jó, atyám. Kinek így csengő szava éneke, nem hordozhat rosszat a lelkében. Ne feledd, fiam, hogy a csengő, szép hangot tőlem kapta ő. Nyájának tejéből adott cserébe, amelytől meggyógyultál. De e tej már égeti bensőmet, mely eddig gyógyulásomra várt. És most úgy érzem megöl, ha nem beszélhetek ezzel a szépséges lánynál. Vigyázz, fiam! A lánynak eddig már sok kérője volt, és mind forrul járt. Nyelvével, ajkával sértette meg szívüket, de eddig még nem történt nagyobb baj. Tudom, hogy sok kérőt elküldött már,
De ők parasztok, halászok. Nem voltak rangjához, szépségéhez méltó. Én viszont a tó királyának fia vagyok. Ne ess a kevésség bűnébe, fiam. A szerelmet nem a ranghoz mérik. Pénzzel, vagyonnal nem lehet megvenni azt. Értsd meg, atyám, nem várhatok. Hív és magához láncol a szépséges leány gyönyörű éneket. Hát menj, fiam, de vigyázz. Gyenge vagy és sebezhető. Ha elutasítanak, ne vedd beteg szívedre azt, mert a vesztedet okozhatja. Dalolj tovább, te szép leány! Én nem zavarlak, csak engedd, hogy hallgassam éneket. Én a tó királyának fia vagyok. Bármit meg tudok adni neked, csak énekelj nekem, kérlek. Jól tudom, ki vagy, királyfi. Nekem köszönheted életed. De mit ér ez az élet, ha nem hallhatom dalodat? Ha nem leszel örökké az enyém? Jól hallottam, királyfi. De megkéred a kezem? Volt nekem már több kérőm is, azoknak is nemet mondtam. Mert nem voltak rangodhoz méltóak, szépséges leány. Egyszerű paraszt, halász, hogy is vágyakozhat kezedre? Szép legények voltak ők, tele élettel, erővel. De te, nézd magadra, most keltél ki az ágyból. Hát szerinted ilyen nyeszlet férre vágyom én? Ne fájdíts szívemet, szépséges leány. Ha énekelsz, nekem az is elég. De ha nem hallom gyönyörű dalodat, abba belehalok én. Hát hányszor mentsem meg életed? Énekem, dalom túl nagy kincs ahhoz, hogy rád pazaroljam. Hát pusztulj, de kezem és dalom soha nem lehet a tiéd. Nem hallgattál rám, egyetlen gyermekem. Nem maradt már senkim sem én nekem. Öreg vagyok már a teljes magányban. Nevem is elvész majd az idők sodrában. Az utolsó tókirály, ki felügyelt halra, halászra. Nincs már ki vigyázzon a szépséges Balatonra. Az örökös halott, mert szíve megszakadt. Vesszen hát el minden, ami még megmaradt! Sziklája mind kigyúlt, 3 nap, 3 éj, mint ítélet napja dúlt. Forjatok hát, hegyek, löveljetek tüzet! Pusztuljon minden, mi szépség volt e helyen! Láva borítsa be egy gyönyörű kertet, váljon sziklává minden, ami élet. De nem, minden nem veszett el. Minek őrizője voltam, annak élnie kell. De fiamnak emlékét őrizzék viharok, hirtelen haragjukat nyögjék meg e partok. Vizek forjatok a sziklákba barlangot, zárjátok a leányt, mint közönséges rabot. Nyája rohanjon a forrongó habokba, pusztuljon mind a viharos Balatonba. A nyáj a Balatonba rohant, de benn veszek.
A tó máig is kihányja a kecskekörmöket. A lányt pedig örökre bűbáj kötötte meg. Fogjául tartalmáig, ki tudja mely üreg. Szemmel nem látja senki, kézzel nem fogható, de bárki megszólítja, vízhangja hallható. Mert büntetésül mondta a tündérák, aki, hogy nyelvével lakoljon, mellyel vétett neki. S ki csengő szép szavával kevélyen visszaél, Istennek és embernek megétből nem beszél. Most bárki szóljon hozzá, bár gazdag és szegény, felelni köteles rá e bérceg tetején. Értem már. Mindent értek. Hát innen a sok szikla, a sok bazalt, a kráterek. Hogy mondja méltóságosul, nem ám rosszul lesz még itt nekünk a fizetés előtt? Tetszett a regény nagyságodnak. Bár egyedül jobban elmondtam volna. De azért az üzlet. Fizessen akkor most már belátása szerint. No, eddig nem volt benne hiba, fiatal barátaim. De mondjátok csak, mi igaz ebből a ti regétekből? Hát, az attól függ. Mit is szeretne hallani? Mire gondol az úr? Az a leány. Az az üregbe zárt leány. Igaz-e? Hol van az a barlang? Na hát azt ott nem tudja senki, mint ahogy írva van. De valahol van. Annyi bizonyos. Miért vagy te olyan biztos ebben, te legény? Hát jól figyeljen, nagyságod! Tihanyi kecskekörmöt! Tihanyi kecskekörmöt! Próbálja ki kegyelmed is. Nem válogatós ám a lány, még az uraknak is válaszol. Hát jó. De mit szoktak itt kiabálni? Miről kiabálnak mások? Talán a vágyaikról. Vagy ami nekik kedves. Próbálja csak nagyságod is. Tihanyi levendula! Tihanyi levendula! Mi lendula? Még nem hallottatok a levenduláról? Megismeritek majd, ne féljetek. De hát kicsoda az úr? Olyan furcsán beszél. Nem olyan, mint a turisták. Jól látod, fiam. Nem turistaként jöttem én Tihanyba, hanem hogy új legendát teremtsek e tájnak. Miféle legendát, nagyságos uram? Van mi nékünk már elég. Olyan legendát, amely által megismerik Tihany nevét az egész világon. Ha Isten is megsegít. Aztán lesz a falunak ebből az új legendában. Mert mesénk, az van ám bőven. Munkát adok én itt mindenkinek. Aki dolgozni akar, munkát kap nálam. Jaj, de jó lesz az! Édesapám elszegődhetik a nagyságodhoz. Már régóta nem talál munkát szegény. De mondja már meg, kicsoda az úr? És miféle új legenda van itt készülőben? Bitter vagy Gyula vagyok. Szervusztok, gyerekek! Azért jöttem Tihanyba, hogy levendulát telepítsek a Csúcshegy lábához. Ez a talaj, ez az éghajlat a legalkalmasabb növény számára az egész országban. Lepárlóüzemet építünk, és levendulaolajat visz innen mindenki, és hírét viszik az egész világba. Majdnem olyan híres lesz, mint a kecskeköröm. Erről jut eszembe. A legenda. Legenda, az üzlet, meg üzlet. Megveszi akkor a kecskekörmöket nagyságon. Megbizonyém, ha másért nem, hát kabalának, de dupla áron, mert olyan szépen mondtátok el Tihanynak regélyét, hogy most már mindent tudok erről a félszigetről. Dupla áron-e? Hé, de jól járunk a nagyságos úrral. De hogy nem maradjunk mi se adósai, és amúgy is ilyen gyüttmen Tihanyi lesz hamarosan. Elénekeljük magának a tihanyi himnusz. Még himnusza is van Tihanynak. De van ám, nem is akármilyen. Csokonai Vitéz Mihály, a nagy költő írta. Hát hadd halljam, legénykék, hogy szól az a himnusz? Nekünk gyenge ám a hangunk.
Kérem, segítsenek nekünk a nénik és a bácsik, hadd zengjen himnuszunk a mi szép félszigetünk Tihany tiszteletére. Bemutatjuk cselekvőinket. A szépséges királylány, Tócsoki Zsófia. Királyfi, Hegyi Szabolcs. A szép különműves apa és fia, öreg Bölcs Áron. És a fia, Bölcs Attila. A fia Bölcs Áron. Gyakran találkozunk most. Két halászunk, Ferkó, Urlik Antal, Jancsi pedig Bozonki Máté. Annuska, aki mindig visszavárja a legényeket. Salamon Szilvia. Vendégünk, aki Bitera Gyulának adta ki magát, Csizmazia Bulcsú. A két kis kecskekörmöt áruló legényke, Ulrik Marcell és Csizmazia Mátyás. A kísérő kislány, aki felkísérte a vendéget, Bazsika Eszter. A darab zenéjét szerezte Sári Attila, és a népdalokat feldolgozta. A Tihanyi Ehófos című éneket felénekelte Rábaközi Rita. A tó királya és a darab szerzője Csizmazia Zsolt.